Sziasztok, Mart vagyok, itt van velem Tomi. Sziasztok! Na, rúgjad. Én vagyok a kapus. Jó. Megint, ezt nem hiszem el. Na, Tomi, ne szívass, ma innen kell. Picit előre tolom. Mehet? Ez nem volt jó. Jaj, de gyorsan. Gyorsan, na. Gyorsan. Mehet. Kapufa. Kapufa. Tomi, innen rúgom. Azt én nem hiszem el. Most te onnan. Jó, onnan. Onnan. Onnan rúgja. De hova? Mehet? Oké. Go out! Go out! Aha, ez nem a... Hát én nem tudok. Nekem is semmi nem ment be. Gól. 0. Talán egy csak. Neked már talán a 2. Akkor 2-1. Az állás. Egyelőre. Hát ez mellé ment, sajnálom. Oké. Jó. Jó. Ha most kihagyom, akkor veszítettem. Nem muszáj. Nem. Ha ma kihagyom, akkor veszítettem. Hát persze, nem a... Hát ennyi lett a videó, nyomjatok egy lájkot, iratkozzatok fel. Sziasztok! Sziasztok!